leírva az éjszak a időt, akkor szokott de mozdonyal hogy nem mondod? Hogy megkapodjuk. Gyalog, ez a 9 mozdonyal, Hát és akkor most töltjük vissza gyalog. Körülbelül eltöltjük, hogy már napra volt, de pont a napra volt utána, a gyalogok fele. De itt is szokott eljönni jó pár. Igen, nem tudom tartani, mert késő van. Reflex, ugye oké hozzá? Jó, igen. Vagy vaktál volt, nem? Kapcsoljuk a környékeket. De hogy miért mennek be a halak? Miért mennek be a halak? Ki is jön bele a másik végig itt a föld alatti alagúton, ott le van zárva rostával. A friss vízre, oxigéndúcs vízre ugrálnak ráfele. Ja. Ezért szöktesik a halakat. Hogy erre a friss vízre jönnek rá. Csak ők néha karambolizik a csővel, leüti a kicsit az orrát. Ez műanyag, ugye? Igen, puha. De pont vissza is nem sokáig tud menni, mert kifárad. De nagyon jó.